mentünk neki most ennek az egész rendezvénynek. Valóban ugye a hagyományteremtő szándék volt ugye az indulás. Az első visszajelzések nagyon jók is voltak ugye az ügyfeleink részéről. Ugye a Chiron hosszú távra tekint vissza a kapcsolat a Renishow-val. Az általunk kiadott gép ajánlatoknak is mondhatni azt, hogy a 90%-a tartalmaz valamilyen digitális eszközt, ugye a Renishow-tól, illetve ugye Rolatasz Kft. Saját munka, illetve partner kapcsolata is a Renishow-val, ami szintén sok évre tekint vissza, jó alapot adott arra, hogy a Renishow-val közösen hozzuk tető alá ezt a rendezvényt. Rendezvényünket azért szerveztük meg, hogy beszélgetést kezdeményezzünk így az ipari gyártó cégeknek a képviselőivel, munkatársaival. Szeretnénk nekik megmutatni azt, hogy milyen folyamatirányítási, illetve ipari automatizálási lehetőségeik vannak. Ezen a rendezvényen kiállítottuk a folyamatirányítási első lépcsőjének tekinthető kalibrációs termékeinket. Gyakorlatilag MTP szerszámgépes vonalon szenzorainkkal munkadarab beméréseket, szerszámbeméréseket, szerszámtörési ellenőrzést végzünk. Automatikusan tudjuk korrigálni ezeket az eredményeket. Folyamatirányítás kapcsán az Equator berendezésünkkel, shopflooron, gyártósoron végzünk el méretellenőrzést. 3 tengelyes mérőgépes megoldásunkkal egy teljes geometriai mérést végzünk el a munkadarabon, beleértve a felületérdességmérést is. A Revo 5 tengelyes megoldásunkkal gyakorlatilag a koordinátorrendszertől függetlenül tudjuk a munkadarabokat mérni, gyorsan, pontosan, mikronpontossággal. A rolatasztos srácok személyében nagyon jó fejembereket ismerhettem meg. Úgy érzem, hogy a jó kapcsolatot sikerült kialakítanunk itt a rendezvény során is, és bízom benne, hogy a jövőben is nagyon jó lesz a kapcsolatunk, illetve eredményes. Szeretnénk megmutatni a CMS által felújított berendezést. A kiállított berendezésünk egyik oldala megmaradt gyári állapotban, a gép másik oldalát pedig modernizáltuk, korszerűsítettük. A CMS által felújított berendezésen jelenleg egy sörnyitó gyártása zajlik. A gép jellegzetessége, hogy 2 vezérlést tartalmaz a berendezés, megmaradt az eredeti gyári Siemens Sinomeric 810-es vezérlő, ezzel párhuzamosan egy modernizált Sinomeric 840D Solution Line vezérlő is felkerült a berendezésre. 20-25%-os ciklusidő javulást tudtunk csak a vezérlés modernizálásával elérni. Nem minden berendezést tudunk sajnos elszállítani ugye kiállítási helyszínekre, ezért a cél az volt, hogy minden gépünket, tehát ami a Chiron csoportnál megtalálható palettán, azt be tudjuk mutatni az ügyfeleinknek. Ezért kerül kialakításra ez a digitális bemutatóterem. Az ügyfelek 3D modelleket és gépparamétereket tudnak megnézni minden géptípusra lebontva. Applikációs példákkal fűszerezve. A gépeknek a felújítása is egyre nagyobb igényt mutat itt Magyarországon is, ezért 1-2 hónapon belül egy saját üzemcsarnokban fogjuk ezeket a felújításokat a magyar ügyfeleinknek elvégezni, ahova a gépeket mi elszállítjuk, és felújítás után onnan a gépeket a magyar ügyfelekhez pedig visszaszállítjuk. Az első hagyományteremtő Renishow Chiron napok a pandémiás helyzet miatt korlátozott látogatószámmal lett tervezve, de reméljük, hogy ez a helyzet mihamarabb pozitív irányba fog változni, úgyhogy a következő alkalommal mindenkit várunk nagy-nagy szeretettel.